Midőn Betlehembe, csodát őriz meg, éjjel a mezőben, Isten angyalit. Jövének melléjük, nagy félelemmel, telik meg ő szívük, örömet mondok. Nagy örömet néktek, mert ma születek, a ti üdvösségtek, menjetek el csak. Gyorsan a városba, ott találjátok, Jézust a jászolba elindulának. Jézushoz jutának, Szűz Máriának, jó estét mondának. Jó estét, uraim, asszonyok! Itt vagyunk mindnyájan pásztorok. Örül és örvend ez Ádám maradéka, mert ma született a világ megváltója. Nem született ágyban, sem fényes palotában. Kezdte életét egy ongyos istállóban. Felkérném át a gazdát, ha rám hallgatna, betlehemes társaim igen nagyon fáznak. Beengedném őket, ha beszabad volna. Gyertek be ti is! Menj, Béli angyalok, hadd halljam, mit tudtok! Mennyország kapuja gyémántból van nyitva. Annak a kertjében van egy kerek almafa. Zöldet levelezik, pirosat virágzik, annak az almáját az angyalok szedik. Én mennyből jött angyal vagyok. Ti néktek most nagy hírt mondok. Megszületett a kis Jézus. Hát te, huszár, mit tudsz? Huszár vagyok. Tokai bort iszok. Reggel meleget, este hideget. Az már nekem mindegy. Kardbizó a kezemben, bátorság a szívemben. Állj félre, barátom! Én is hadd beszéljek. Mert egy ilyen-olyan inszánsz legénytől, mint te, nem igazán félek. Betyár vagyok. Még az apám sem volt más. Ostor pityek bal vállamon, mégpedig lenkarikás. Reng a világ a kis kalapom tetején. Na most vettem a magyar széki vásár elején. Amúlt éjjel mit tettem? Egy földes úrnál bementem. Kis perselyem asztalára letettem, és mondtam neki, tegyen bele pénzt vagy bármit, mert ha nem, erőszakkal elveszem. Erre az úr ilyetében teletömte ezüsttel, arannyal, és úgy bocsátott engemet utamra. Falu végen alig értem nem messze, 9 zsandár jött utánam sietve. Az első tiszt volt. Kis perselyemmel megcéloztam, úgy megvágtam, szörnyet halt. Kis perselyem után nem érkeztem kapkodni, inkább érkeztem a daruszőri paripámra pattanni. De daruszőri paripámnak kitörött a jégen a láva, így maradtam egy ingbe, gatyába, mint nyáron a piros alma éjjába. Jöjjön neked, öreg apám! Bemennék én, szerelmes gyermekem, de attól félek, hogy forró kukucával kiveritek a fogam. Nem, öreg apám, csak jöjjön be! Nem megyek. Mert még a végén a 77 méteres kolbászt a nyakamba akasztjátok, azt megfullok. Nem, kedve öreg apám, de vigyázzon, 7 méteres árok van, itt ugorni kell, szép lánynak köszönni kell. Lányok? Hát de nem lelem a kilincsajtót. Sarka felő, öreg! Ott keresem, mégse lelem. Éljön már be! Hip-hop! Szerencsés füstölkolbász, adjon az örök úristen! Jó estét! Hely, ti, szerelmes gyermekeim! Amikor én még annó 70 asszonynak a férjem voltam, meg ennek a duplájának a gyereknek az apja, egy olyan árkot, mint ez, csak úgy átugrottam. Nem úgy, mint most. Ti meg bent, pásztortársaim, itt bent ebben a szép sátorban esztek, isztok, csorbézoltok? Az öregnek erre a szép bajuszára meg nem is nehéz hozzá. Nem is gondoltok? Vigyázzatok, mert ez a kurtya vetje bot még végig csúsz mász átokokon. Még az engetek titerát Jézus született, harsogjatok gyorsan vitánk Istenem mellett, mert született Messiás, bizonyítja a Szentírás, légyen öröm, menjen földön, glória mondás. Glória! Glória! Hallott pajtás! Te fertőzt, Tusza! Glória!
tisztom az olva. Hány óra van cimbora? Fél zöldre. Feküdjön le kendelre a sima földre. Ha én ide a hideg földre lefekszek, többet juhász nem leszek. Fejem alá vetek egy tüzes kereket, hogy az ördögök el ne vigyenek. Na meg persze, hogy ne fázzak. Ti meg mondjátok az angyali énekeket. Betlehemnek pusztájában, pásztorok vigyázásában, nagy öröm hirdettetik, nagy öröm hirdettetik. Mert a barmok pajtájában, ökör Szamáriászolában, üdvözítő születik, üdvözítő születik. Ó, Szent József, mit gondoltál, hogy Istállót választottál, Ama puszta térségben, Ama puszta térségben. Térj be hozzánk Máriával, született kis Jézuskával, lakjatok mi szívünkben, lakjatok mi szívünkben. Na, kejf öreg, ne aludjál! Ha nézd meg a kis Jézust, mit csinál? Felkelvén meglátod a Máriát, születője a Szent Fiát! Na kejjen fel, kedd öreg apám, hogy alatt vágok a kent farára, hogy kiassad a kent bundája! Csak a hupát az öreg alá! Igen, meg az öreg anyátok alá, nem egy ilyen 120 éves fiatalember alá. Mit álmodott kent öreg apám? Várjál, szerelmes gyermekem! Hadd mössöm ki fülemből a taplót, szememből a csipát. Bejártam egész Indigát, meg Mindigát, mégse kaptam egy porció pálinkát. Itt a kulacsigyék hát. Lám, ezek a mai bojtárok. Az öregnek fordítva adják a kulacsot. Hát befogyott a szája. Hát akkor két lehetőség van. Hozol nekem minden egy forralt bort, vagy adjátok a házigazdának, engesztelje ki egy kis meleg borocskával. Már engesztelődik majd. Aztán még volt az öregnek egy nótája is, nem? És melyik az öreg? Az itt érdem, mert már nem emlékszem már. Ja, tényleg, az volt az a... Vedd fel pajtás a bundát, fogjunk göndör báránykát, fogjunk göndör báránykát. Vigyünk el az anyjának, anyjának, főzzel meg a fiának, főzzel meg a fiának. Másik vigyel lisztecskét, lisztecskét, közönnék ki pépecskét, közönnék ki pépecskét. Majd én viszek kurulját, kurulját, fújjunk még ki egy nótát, fújjunk még ki egy nótát. Az a fajtás fogja az ajtót, kezedben a kincs tartót. Mert minden eltávozunk, boldog ünnepeket kívánunk. Nosza, nosza, jó gazda, jó gazda, eresz minket útunkra, házadra, nyájadra. Szálljon Isten áldása, szálljon Isten áldása. Thank you.
adjunk a kis Jézusnak. Isten áldjon meg háza, gazdáját, családját, jószágát, boros kamaráját.